Sziasztok, kedves hallgatók és nézők! Újra itt vagyunk az Okos Otthon Guru műhelyében. Köszöntöm hoztásamat, Szabó Kittit. Sziasztok! Én pedig Zsák Péter vagyok. A mai alkalommal egy nagyon izgalmas témát hoztunk, méghozzá szeretnénk arról beszélni veletek, hogy mi is lesz ez a már korábbi adásban beharangozott Smart Home Camp, vagy okos otthon tábor, amit most első alkalommal rendezünk meg, de hogy milyen kifutása volt ennek, erről szeretnénk nektek beszélni majd az adásban. Igen, alapvetően arra szeretnénk majd kitérni, hogy mivel is készülünk, milyen programokkal, mi a célja az egész rendezvénynek, és hogy mivel fogunk várni titeket. Okos otthon tábor, honnan jött az egész ötlet? Miért gondoltuk úgy, hogy erre szükség van, és kell egy hely, ahol leülünk és beszélünk egymással? Én úgy gondolom, hogy az egyik legfontosabb ilyen pont az ember életében, amikor okos otthonnal kezd egyáltalán gondolkodni róla, és leül az internet elé, és beírja, hogy okos otthon, és aztán fél óra múlva kissé csalódottan áll fel, mert rengeteg mindent talál, de konkrét információkat nem. Ugyanez igaz, hogy az ember elkezd bele merülni a dolgokba, és akár telepítő szinten, akár hobbista szinten próbál ebben egy kicsikét több tudást szerezni, óhatatlanul eljut arra a pontra, hogy kell valami külső segítség, közösség, bárki, akik már valamennyire próbálták szűrni ezt az információt. És így volt egyébként ez nálunk is. Anno mielőtt elindult az Okos Otthon Klub podcast, ennek a podcastnek az elődje, akkor csatlakoztam én is több olyan Facebook csoporthoz, ahol ilyen jellegű beszélgetés folyt, próbáltam keresni olyan embereket, akikkel ezt meg lehet oldani. Egyébként itt is azt éreztük, és ezért is csináltunk annó az Okos Otthon Klubbal is meetupokat, vagy meetup jellegű dolgokat, hogy nagyon jó, hogy online tudunk erről beszélgetni, de tök jó lenne leülni és személyesen találkozni ezekkel az emberekkel, és mivel olyan dologról beszélünk, amit oké, hogy számítógép előtt konfigurálunk, programozunk, de egy csomó eszközt az ember szeretne megtapizni, megnézni élőbe, kipróbálni, hogy hogyan működik, hogyan is néz ez ki. Ezért erre szeretnénk, hogy lehetőségetek legyen. Ahogy említettem, volt korábban is meetup, és nem titok, hogy a jövőben is gondolkodunk ilyenben, de úgy gondoljuk, hogy kell egy olyan több napig tartó rendezvény, ahol ebbe alaposan bele lehet menni, jól el lehet merülni, és tényleg konkrétumokat lehet összeszedni. Igen, kiegészítve azzal, hogy nem feltétlen csak képzési formában, mert nyilván több napon keresztül akkor is foglalkozunk ezekkel az eszközökkel, ezekkel a témákkal, hogyha egy képzésen veszünk részt, viszont pont a közösségi élmény részét szeretnénk ehhez hozzáadni, hogy ne csak arról szóljon, hogy akkor mi megtanítunk valamit néhány embernek, hanem az a néhány ember egymástól is tudjon tanulni, egymást megismerni, és tudjanak utána akár egymással kapcsolódni, egymást segíteni hosszú távon is. Így van, itt ez lenne a lényege ennek az egésznek, hogy ez a két dolog egymás mellett jól megfér, és egy táboron belül is jól megfér, úgyhogy amit mi tudunk ígérni az az, hogy a szaktudásunkat hozzuk, illetve hozunk természetesen külső segítséget is, eszközök és egyéb formában már kaptunk ígéretet gyártóktól, hogy ők adni fognak eszközöket, amit meg lehet nézni, úgyhogy ebből sem lesz hiány. Nyilván mi is hozzuk a saját készletünket, és hozni fogjuk ezeket a dolgokat. Amit felteszünk egyébként mindig kérdés, és egyébként ez talán a személyes esetben derül ki gyorsabban, hogy ha felteszek valahol egy kérdést, és kapok rá 30 darab választ, hogy abból a 30 darab válaszból hány olyan válasz lesz, aki valóban megtapasztalta ezt a problémát, vagy képben van ezzel a problémával, esetleg ért is ahhoz a problémához, tehát hogy tudja, mi a megoldás, vagy pedig a túloldalon lévő az csak úgy besatszollt valamit, mert úgy gondolta, hogy ő megosztja a saját véleményét, és nem pedig a saját tudását. Ezt is próbáljuk kiköszöbölni itt ezzel, hiszen ez gyorsan kiderül egyébként egy közösségi személyes találkozáskor, hogy kik azok, akik az adott témában valóban képben vannak, és kik azok, akik meg szeretnének a többiektől tanulni, és információt fölszedni.
Illetve nagyon fontos, hogy mindenkinek nyilván más tapasztalata van, tehát senkiről nem tudjuk elmondani azt, hogy ő most ért mindenhez, vagy nem, hanem ott fog kiderülni az, hogy ki melyik szegletéhez, vagy akár milyen kiegészítő tudással rendelkezik. Tehát ha mondjuk valaki, nem tudom, gépészeti háttérrel érkezik a táborba, lehet, hogy segít megválaszolni valakinek egy olyan kérdését, ami ehhez a területhez kapcsolódik. De az is lehet, hogy valaki meg egy teljesen más, nem tudom, közgazdászként érkezik, de valamiért egy olyan háttértudást, vagy háttérgondolatot tud hozzátenni, amivel más szempontból, de ki tudja egészíteni a csapattudását. Ha ő éppen a vízérzékelőkbe merült el, mert otthon azt kellett neki megoldania, és lehet, hogy ebből rendelkezik egyébként az alapszaktudáshoz képest nem releváns tudással, de ez a tudása megvan hozzá, akkor ezt meg tudja osztani, hiszen az egyik fontos eleme, úgy gondolom, egy ilyen tábornak, hogy valóban leüljünk és végigbeszéljük egy adott problémának a megoldását. Ez is lenne a célunk, hogyha hoztok valamilyen saját megoldást, amit be szeretnétek mutatni, akár hogyha erről előre egyeztetünk, akkor rá is tudunk készülni eszközökkel, vagy bemutattok tényleg ilyen jellegű problémákat, amiket megoldottatok, vagy amit éppen nem sikerült megoldani, és ezt körbejárjuk, tehát egy kicsikét behozzuk a mastermindos irányvonalat ilyen szinten, és tényleg alkossunk közösen ennek a tábor során valami olyat, ami mindannyiótoknak hasznára van. Amit mi tudunk még ígérni azon kívül, hogy hozzuk magunkat, és hozzuk azokat az információkat, tudásokat, eszközöket, amik egyébként mi a képzésen itt a utóbbi időben összeszedtünk és megosztottunk a többieket. Ahogy említettem, újdonságokat is igyekszünk hozni a táborba, hiszen rengeteg olyan dolog kerül a gyártók által hozzánk is információban, ami mondjuk eszköz még nincsen kint, de ezzel kapcsolatban a gyártóknak is jó mondjuk egy visszajelzés a közösségtől, vagy éppen be tudnak mutatni olyanokat, amit széles közönség elő nem tárnak, de mondjuk egy szakértő közönség előtt szívesen megmutatnak. Úgyhogy ezeket mindenképpen szeretnénk hozni. Mellette meg nem csak eszközökbe, hanem témába is szeretnénk a legújabb gondolatokat elhozni, tehát itt gondolok arra, hogy a medőrrel kapcsolatban, vagy bármi újdonsággal, ami mostanában az elmúlt, vagy az aktuális, meg az elmúlt évben megjelent olyan változásokat összefoglalni nektek, amiből ténylegesen egy jövőbe mutató alaptudást tudunk összerakni. Így van, és hogy mindenkinek tisztuljon a kép, készülünk egyébként egy olyan anyaggal is, ami egy kicsikét összefoglalja ezeket a dolgokat, akár rendszer, akár protokoll szinten, hogy valamilyen szinten átlátható képetek legyen arról, hogy melyik rendszer itt a magyar és európai piacon az, amelyik az adott problémára alkalmazható, ezek az rendszerek nagyjából hogyan helyezkednek el, hiszen ez mind olyan információ, amit akár telepítőként, akár a saját otthonodban is fontos lehet, mielőtt eldöntenéd, hogy milyen irányban mozdulsz el. Igen, és ez önmagában egyébként egy akkora téma, hogy erre szerintem dedikálhatunk is egy külön adást gyakorlatilag, amikor arról beszélünk, hogy milyen rendszerek vannak, és hogyan tudsz köztük eligazodni. Így van, sőt, akár egy több részes szakmai témát is fel fogunk majd húzni a végére, tehát hogy lesz egy összefoglaló adás, és utána pedig ezt egy kicsikét jobban részletezzük, hogy melyik rendszerről mit érdemes tudni, és melyik irányban érdemes elmozdulni. Említettem már nektek korábban itt a műsor elején, hogy meetup, és úgy szeretnénk megvalósítani ezt a tábort, hogy ebből mindenki profitáljon, ezért az első nap, ugye egy 3 napos táborról beszélünk, tehát pénteken kezdenénk, vasárnap fejeznénk be. A pénteki nap úgy alakulna, hogy a délelőtt folyamán lenne a már végzett telepítőinknek egy partnertalálkozó, illetve szeretnénk veletek is egy meetupot összehozni, akik esetleg idő és egyéb hiányokban nem tudnak a 3 napos táboron részt venni, nekik is tudjunk adni valamit, tehát az első része egy ilyen mini meetup jelleggel indulna, és akkor itt mindenki részt tud majd venni, és megtudja ezeket a alapinformációkat, amiket oda berakunk, osztani veletek. És hát reméljük, hogy jó sokan fogtok ott maradni majd a táborra is, és közösen
végigvehetjük ezt a rengeteg dolgot, amit a fejünkben van. Nyilván a tábort nem egyszer szeretnénk megrendezni, hanem visszatérő eseményként szeretnénk használni, hogy egy az ugye, amit beszéltünk, hogy jó lenne, ha egy olyan magyar okosotthon közösséget tudnánk összerakni, ami nem csak a virtuális térben létezik, hanem a fizikai térben is, és el tudunk egymással kezdeni beszélgetni, és tapasztalatot megosztani, mert szerintem ez egy nagyon fontos paraméter. A másik meg természetesen folyamatosan újabb információk állnak rendelkezésre. Az okosotthon nem az a terület, amelyikből könnyen ki lehet szakadni, és azt mondani, hogy most megtanultam mindent, és jövőre aztán működni fog minden. Úgyhogy ezt szeretnénk a jövőben is megadni nektek a lehetőséget, hogy ilyen téren is fejlődjetek, és tudjunk beszélgetni ezekről. De adjunk néhány részletes információt ezzel a táborral kapcsolatban. Mire is gondoltunk pontosan, amikor azt mondtam, hogy ilyen hands-on training, tehát ilyen tapizós, szerelős, konkrét problémát megoldó tréningre gondoltam. Hozunk olyan rendszereket, amit nem biztos, hogy mindenki otthon tud tartani, és otthon ki tud próbálni. Gyártói rendszerekről beszélhetünk a Luxonról, beszélhetünk a KNX-ről, vagy beszélhetünk olyan megoldásokról, mint a Legrandnak a Netatmo Schneiderweiser megoldások. Ezeket hozni fogunk, tehát ezeket tudjuk helyben szerelni, és ezeket tudjuk más okos otthon aggregátor megoldások alá, Home Assistant, Homey lesz helyszínen, például ezek alá illeszteni, és kipróbálhatjuk, hogy ezek hogyan is működnek egymással, hiszen ez mindig kérdés szokott lenni, hogy oké, de egy adott eszközt, egy adott megoldás alá hogyan is tudjuk jó beilleszteni, úgyhogy ebből biztos, hogy lesz a tréningen. Amiből még szeretnénk a tréningen csinálni nektek, vagy bemutatni nektek, azok az olyan alapvető lépések, amire érdemes figyelni egy okos otthon kialakításánál, és itt gondolok arra, hogy villamossági dolgok. Ugye természetesen otthonunkban csak villanyszerelő szerelheti be a dolgokat, és ő nyúlhat a hálózathoz. Azért nem árt tudnunk, hogy most melyik vezeték milyen színű, és melyiket miért oda kötjük, ahova kötjük, illetve nyilván olyan alapvető információkról is beszélünk, hogy ha egy dugajat bedugunk a mérőhelyre, és azzal mérünk majd, akkor az miért is olyan értékeket hoz, mik lehetnek a buktatók, illetve amiről még szeretnénk majd beszélni például ugyanilyen irányban, azon kívül, hogy mérünk, ugye, mert ez egy nagyon népszerű téma most már, energiamérés, energiafogyasztásnak a kontrollálása. Például a világítással kapcsolatban szeretnénk nektek néhány dolgot megmutatni, mert ez egy olyan téma, amit mindenki tud, de rengeteg olyan paraméter van a világításban, ami nem csak egy lámpa felkapcsolása vagy dimmelése, hanem hogy ezeket jól tudjuk csinálni, akkor ezeket végigbeszéljük, hogy mik azok a pontok, amikre érdemes figyelni. És még visszatérve itt a mérési pontokhoz, alapvetően nem csak az, hogy miket mérünk, hanem hogy ezeket az adatokat hogyan tudjuk utána jól felhasználni, hogy utána azokat olyan automatizálásokban hasznosítsuk, aminek ténylegesen egy hasznos értelmes funkciója lesz a végén. Abszolút, hiszen ugyanúgy, mint amikor arról beszélünk, hogy távvezérlés, tök jó, hogy az adatokat is gyűjtjük, de ha csak gyűjtjük az adatokat és nem használjuk fel, akkor annak sem sok eleje van. Úgyhogy ezeket nyilván ilyen irányban megpróbáljuk nektek megmutatni, hogy melyik hol lehet érdekes, és hogyan tudjuk ezeket alkalmazni, és nyilván az olyan jellegű beszélgetéseket is erre szeretnénk majd felfűzni, amit említettünk, hogy egy-egy problémát oldunk meg, és egy-egy problémára fókuszálunk. Igen, itt ugye az elsődleges célunk az lenne, hogy ténylegesen egymástól tudjunk tanulni. Itt azt szeretnénk elérni, hogy mindenki 2 kérdéssel, 2 problémával készüljön majd, és a többiekkel ezt át tudja beszélni. Az egyik, amikor bemutatná azt, hogy mi az a projekt, az a feladat, az a kihívás, amit ő nagyon-nagyon jól megoldott, és ő nagyon büszke erre a megoldásra, amiből a többiek tudnak tanulni, és mindenki készülhetne egy olyan kérdéssel, amire viszont még nem talált megoldást, vagy amiben egy jobb megoldásra, valami ötletre, javaslatra vágyik, és gyakorlatilag így, ha minden résztvevő mindezt a 2 megosztja, akkor egy hatalmas tudásanyaggal fogunk a végén távozni. És hogy ne csak mi mondjuk meg itt az okosat, illetve ne csak egymás között mondjuk meg dolgokat, természetesen igyekszünk olyan
hívjuk őket külső előadónak, tehát olyan szakmai előadókat hívni, akik egyébként itt tudják egy kicsikét bővíteni ezt az információ halmot, ahogy Kitti is mondta, nyilván egy-egy témában vannak szakértők, és oda szeretnénk hozni ilyeneket nektek, úgyhogy velük is készülünk. Igen, ezen kívül pedig nyilván, ha már a közösségépítésre nagy hangsúlyt fektettünk, nyilván mivel ez egy 3 napos rendezvény, délután 6 órakor nem lesz vége, hanem szeretnénk mind a 2 estére, péntekre és szombatra is valami közösségi programot szervezni, ahol tényleg jobban meg tudjuk ismerni egymást. Az egyik ilyen közösségi program egyébként félig publikus lesz, ugyanis egy podcast felvétellel is készülünk természetesen a helyszínen, betekintést nyújtunk nektek a táborba, illetve nyilván a podcast során szeretnénk majd egy olyan témát tárgyalni, amit aznap ott a felvetett dolgok közül hasznosnak találtunk, tehát hogy ez egy kicsit olyan szinten ad hoc lesz ez az adás, és természetesen élő adásról beszélünk, tehát hogy nem csak podcast felvétel formájában fogjátok megkapni, hanem be fogunk jelentkezni az Okos Otthon Telepítek Facebook csoportba, és ott meg fogjuk osztani veletek ezt a felvételt élőben is. És természetesen, aki a táborban részt vesz, ott lehetősége lesz saját magát is bevonni ebbe az adásba, és akinek van kedve, és úgy érzi, hogy ebbe bele tud folyni, azokat szívesen látjuk szintén majd a tábor során a felvételem. Amit még nem említett Kitti, vagy csak részben említett a közösségi programokkal kapcsolatban, hogy most március végéig még lehetőségetek van beleszólni ebben alaposabban is, hogy hol és milyen időben szeretnétek ezt a tábort látni, hiszen van egy űrlapunk, ugye, amit megosztunk veletek itt a show notes-ban, és ezt ki tudjátok tölteni, és természetesen ezek alapján fogjuk majd nagyjából a helyszínt meghatározni, illetve az időpontokat is. Igen, ami fontos, hogy a következő néhány napban, aki még szeretné ezt kitölteni, azt töltse ki, mert március végén, de legkésőbb április első hetében akkor véglegesítenénk a helyszínt is, az időpontot is, és akkor viszont elindulna a jelentkezés is. Így van, egyébként az információkat az okosotthon.guru oldalról meg fogjátok találni, lesz dedikált oldala egyébként a tábornak a smarthomecamp.hu oldalon, és ott meg fogjátok találni ezeket a plusz információkat. Arra kérünk benneteket, hogy ugyanúgy, mint ahogy itt az információt megosztjátok velünk a Smart Home Camp-el kapcsolatban, írhatok természetesen e-mailt is az okosotthon.guru oldalon megtalálható e-mail címeinken, és hát megköszönnénk egyébként, hogyha magát ezt a műsort is véleményeznétek, értékelnétek a felületeken, és visszajeleznétek, hiszen ez mindig sokat segít. Van-e még valami, amit kihagytunk most a beszélgetésben? Ha nincs, akkor pedig folytassuk, és akkor szeretettel látunk benneteket a következő adásunkban is, ahol egyébként némi szakmai tartalommal készülünk majd. Tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok! Sziasztok!